A buddhista kolostor szerzetesei reggeli imával kezdik a napot. Ezt a templomot a szerzetesek által gondozott állatok teszik különlegessé. Ebben a régi erdei kolostorban manapság több tigris él, mint szerzetes. Ez a híres tájföldi tigris templom, melyben békésen együtt élnek a tigrisek és a szerzetesek. Ő pedig Pra-Acharn szerzetes. Pra-Acharn vezeti ezt a közösséget, és ő a szerzetesekről és tigrisekről szóló történet főszereplője. A szerzetes és a tigris. Ennek a tigrisnek Pályú a neve. 2 hónapos volt, amikor ide került. A súlya ma már több mint 200 kiló. Ő a legnagyobb. Ez a varázslatos hely a nyugat-tájföldi Kanchanburi megyében található, alig 2 órányira a zajos Bangkoktól. ...1976-ban az orvosok azt mondták, hogy leukémiám van. Ekkor határoztam el, hogy szerzetes leszek. Éveken át kolostorról kolostorra vándoroltam, és a vadonban meditáltam. Akkoriban nagyon sok vadállattal találkoztam, ezért van az, hogy könnyen szót értek velük. Ez a kolostor nem valami különleges építmény, viszont rendkívüli nyugalmat áraszt. A szerzetesek apró házacskái elszórva állnak az erdőben. Csupán egyetlen építmény, a közösség temploma emelkedik ki. A kolostor hivatalos neve Wat Pa Luang Tabua Janna Sampano, de az itteniek csak tigris templomként emlegetik. A kolostorban körülbelül 1 tucat szerzetes és 16 tigris él együtt. A tigriseket ketrecekben tartják, de a kolostorfőnök gondoskodik arról, hogy az állatok eleget mozogjanak. A templom közelében egy kisebb szurdok található, az úgynevezett tigrisvölgy. A buddhista tanítás alapja a reinkarnációba, az újjászületésbe vetett hit. A tigrisek olyan közel állnak hozzám, mintha gyermekeim vagy az unokáim lennének. Lehet, hogy ezek az állatok valamikor a családomhoz tartoztak. Gyakran kérdezik tőlem, hogy félek-e a tigrisektől. Nem félek tőlük. Talán ennek az lehet az oka, hogy a tigris évében születtem. Amikor diagnosztizálták a leukémiámat, a doktorok azt mondták, hogy hamarosan meg fogok halni. Ez 30 éve történt. Azóta is jól vagyok, nem félek a haláltól. Pra-Acharn nem állatidomár, ilyesmit sosem tanult. Ennek ellenére irányítja és féken tartja a felnőtt tigriseket, láncok és erőszak nélkül. Még meglepőbb, hogy a szerzetes milyen rövid idő alatt tett szert erre a képességére.
เอาเสือตัวแรกเข้ามาเมื่อปี1999เข้ามาโดยการ Az első tigris 1999-ben került ide. Egy földműves megölte a nőstény tigrist, mely rátámadt a marhájára. Aztán megtalálta és magához vette a kölykét. แล้วเขามาซื้อวัวเลี้ยงไว้แล้วพ่อแม่เขาก็ไปกินวัวไปล่าวัวกินวัวแล้วก็เขาก็เลยจับลูกมาเลี้ยงแล้วพอเลี้ยงมาถึงเวลาสตาร์ฟแล้วเขาก็สตาร์ฟมันแล้วมัน A ไม่ kis ตาย tigris később egy állatpreparátor kezébe került. Az új tulajdonos ki akarta tömni. Ez valamikor 1998. decemberében történt. A preparátor fel is vágta az állat hátán a bőrt, később láttuk a vágásnyomot. A tigriskölyök már nagyon legyengült, kés csoda, hogy túlélte ezt a borzalmat. A preparátor meg akarta ölni, beadott neki valamilyen injekciót, de csodálatos módon az állat életben maradt. Ha valakinek nem sikerül végeznie az állattal, akkor a hagyományaink azt diktálják, hogy az állatot egy kolostorba kell vinni. A jószívű emberek 5000 bátért, vagyis körülbelül $120 megvették a preparátortól a tigriskölyköt. Magukhoz vették, és 1999. februárjában idehozták a kolostorba. Gondjainkba vettük az állatot, aki rettenetes élményei dacára teljesen megbízott bennünk. Végül azonban nem tudtuk megmenteni, mert nagyon gyenge volt. Nem sokkal később 2 karen férfi látogatott a kolostorba. A karenek a Tájföld és Burma közötti hegyekben élnek. Látogatóink a határon át 2 tigriskölyköt hoztak. Nyilván elterjedt a hír, hogy mi befogadjuk az elárvult tigriseket. A történet mindig nagyon hasonló, megölnek egy anyatigrist, aztán megtalálják a kölykeit az őserdőben. Hamarosan már 3, 4, 5, majd 6 tigrisünk volt. Az állatokat a karenek, a határőrök hozták, az egyiket pedig egy muzulmán paraszttól kaptuk. 2000-ben már 8 tigris élt velünk. มุสลิมที่เขาเลี้ยงวัวแล้วก็เสือพ่อแม่มันก็พาไปมาวัวเขาไปกินอีกเหมือนเดิมเสร็จแล้วก็ Pályú az első 8 tigris egyike. Honnan valók ezek az állatok? Ki ölte meg Pályú anyját és a többi nőstényt? És miért érkeznek hónapról hónapra újabb árva tigriskölykök? A tigris templom körüli nyomok a nyugatra lévő erdős hegyek felé mutatnak. A kolostortól nem messze található Tájföld utolsó nagy rezervátuma. Védett területek, például a Khaeng Krásán Nemzeti Park közvetlenül határolják Myanmar nagy kiterjedésű, természetes esőerdejét. A legutóbbi becslések szerint körülbelül 40 tigris él a park 3000 négyzetkilométernyi területén, egész Tájföldön pedig még talán ha 200 példány található. A probléma mindenhol ugyanaz. Az erdőket folyamatosan írtják, a lakosság száma magas, a szigorú törvények és tiltások ellenére a nagyvadakra és főleg a tigrisekre továbbra is vadásznak. Sűrű esőerdő borítja a hegyvidéket, ám akadnak vadászok, akik puskával, méreggel vagy dinamittal itt is könnyedén elbánnak a tigrissel. Ez Tájföld veszélyeztetett állatfajainak egyik utolsó menedékhelye.
A Caen-Krásán 8 másik nemzeti parkkal együtt alkotják az úgynevezett nyugati esőerdő együttest. Ez közel 20 000 négyzetkilométert jelent. Az itteni vadvilág legalábbis papíron védelmet élvez. Néhány különleges állatfaj, például az orrszarvú madár fennmaradása a védett területek megóvásán múlik. A megfelelő éghajlat, a növényzet és a megfelelő táplálék nélkül ezek a fajok biztosan kihalnak. Ugyanez a helyzet a gibbonokkal is, melyek csak a magas fákon élnek és csupán néhány gyümölcsfélével táplálkoznak. Sajnos a vadon nem csak a ritka állatfajoknak nyújt menedéket, de a tigrisekre vadászó orvadászokat is elrejti. A nemzeti parkot rendszeresen ellenőrzik, ám ebben a labirintusban szinte lehetetlen megtalálni a vadorzókat. A parkfelügyelet minden tőle telhetőt megtesz. Bejárják a tigrisek territóriumán kívül eső területeket, nyomokat keresnek, feljegyzéseket készítenek, és lehetőségeik szerint ellenőrzik magát a parkot is. Még egy olyan parkőr, mint Szutát sem találkozott még soha szemtől szembe tigrissel, pedig ő egész életét az őserdőben töltötte. Csupán a friss nyomok árulkodnak arról, hogy tigrisek élnek a Caen-Krásán parkban. De Tájföldön él valaki, aki láthatóvá teszi ezeket a vadállatokat. Bruce Kökjuli állatfényképész és környezetvédő, aki a tájföldi őserdőket járja már több mint 20 éve. Ez a magasan képzett technikus saját készítésű fényképező csapdájával követi a tigriseket. A doboz rejti a kamerát. Ha elszalad előtte egy állat, akkor az infraérzékelő exponál. Kamerájával sikerül megörökítenie azt, amit ember sosem láthat a sötét rengetegben. Elbűvölő portrékat készít az utolsó szabadon élő tájföldi tigrisekről. Mi lehet az oka annak, hogy a megmaradt néhány tigrist még mindig kegyetlenül üldözik? A tudós környezetvédő dr. Csiszánu véleménye meglehetősen zavarba ejtő. Nem az elveszett tigrisek jelentik a fő gondot, hanem a hagyományos kínai medicína. Itt Tájföldön egyre több tigrist tenyésztenek. Akad köztük több illegális tenyészet is. Ezek a hagyományos medicína igényeit elégítik ki, de ez törvénytelen. Senki sem ellenőrzi, hogy mi történik ott. Az őserdőben élő állatok vadállatok. Mindenfelé szabadon vándorolnak. A természet törvényei szerint élnek. Ezek igazi vadállatok. És a vadonban élő állatokra igenis lehet vadászni. Mi haszna lehet a nemzeti parkoknak abból, ha a tigriseket utolsó szálig kiírtják? Az illegális drogkereskedelemhez hasonlóan a gazdagoknak van rá igénye, a szegények pedig szállítják az árut. A vadász 6-7 000 dollárt kap egy elejtett tigrisért. Ekkora összeget egész életében nem tudna megkeresni. Az orrvadászok tevékenységéről készített felvételekkel folyamatosan tele van a sajtó. Amikor a rendőrség illegális kereskedőket tartóztat le, akkor a tigrisek címlapra kerülnek. Sajnos a külföldre szállított zsákmánynak csupán apró morzsáit sikerül a nyomozóknak elcsípniük.
Az illegális kereskedelem virágzik, és ez a jövőben sem lesz másként. Minden egyes tigris különleges. Mindegyiknek saját érzései, gondolatai és saját álmai vannak. Ezek az állatok nem véletlenül kerültek ide. Hozzám jöttek, hogy megvédjem őket. Felelősséggel tartozom értük. A buddhisták a tigriseknek kiemelt szerepet tulajdonítanak. Gyakorlatilag úgy tartják, hogy az emberrel egy szinten áll. A nemzetközi szervezetek, például a Környezetvédelmi Világalap is igyekszik megmenteni az itteni tigriseket, de számukra a faj és a természetes élőhelyek megőrzése a cél. Sok nyugati szakértő csupán érdekes állatkertnek tekinti ezt a kis kolostort. A tigriseket azonban itt a buddhista életmódnak megfelelően gondozzák. A séta legtöbbször a tigris szurdokhoz közeli tavacskánál ér véget. A víz ellenállhatatlanul vonzza ezeket az állatokat. A kis szerzetes neve Szongtáj. Ő is árva. A kolostor kapuja előtt ácsorgott, amikor rátaláltak. A hasonló sorsú kisfiú és a kis tigris boldogan élnek a szerzetesek között, akik mindkettőjüknek korlátlan szabadságot biztosítanak. Lehet, hogy a modern állattenyésztés másként fest, de az biztos, hogy kevés állatkert képes a tigriseinek ennyi és ilyen változatos lehetőséget biztosítani. A békés hangulat azonban csalóka. A tigris nem házi állat, a kirándulások idején fokozott óvatosságra van szükség. A felnőtt állatok gyakran rátámadnak a szemtelen kölykökre, sőt előfordul, hogy meg is ölik valamelyiket. Házi kedvenc, vagy ragadozó, cica vagy gyilkos. Aki nem jártas a buddhista tanításokban, az jobban teszi, ha óvatos marad a tigrisek közelében. A felnőtt hím támadásával szemben Krubaszámnak és Szongtájnak semmi esélye sem lenne, de szerencsére eddig egyetlen komoly baleset sem történt. Az egzotikus háziállatok ellenére Wat Luang Tabua elsősorban mégiscsak buddhista kolostor. Minden reggel 7 órakor a szerzetesek útra kelnek, hogy rist, más élelmiszereket, édességet gyűjtsenek a helyi lakosságtól. A buddhista tanítás szerint nem a szerzetes az, aki az alamizsnából profitál, hanem az, akitől kapjuk. Mivel minden cselekedetünk befolyásolja a jövőnket, és aki jó cselekedetek sokaságát hajtja végre, az mondhatni plusz pontokat szerez az eljövendő életéhez. Tehát az adakozók is saját magukkal tesznek jót adományaikkal. A bőjtidőszakban, július és november között sok szerzetes jön a templomba meditálni. Az év többi felében azonban csupán 2-3 szerzetes lakik itt állandóan.
Ebből következően nekem kell a tigrisekről gondoskodnom. Szeretném, ha több szerzetes maradna itt, hogy segítsen nekem. Előbb-utóbb utódról is kell gondoskodnom. Ez a Tigris birodalom kapuja. Mögötte a kolostor hatalmas területe. Nemrég biztonsági okokból a tigrisek lakhelyét még egy második fallal is körülvették. A reggeli imádság után következik a szerzetesi élet legörömtelibb pillanata, a templomban közösen elfogyasztott reggeli. Nagyon fontos a reggeli. A szerzetesek ilyenkor már nagyon éhesek, mivel a buddhista kolostorokban délután már nem esznek, tehát ez az egyetlen étkezésük. A tigris kölykök is csatlakoznak a reggelizőkhöz. A 4 lánytestvér most 6 hónapos, és egy percig sem bírnak nyugton maradni. Ezt nem érdemes otthon kipróbálni. Csak a buddhisták nyugalmával lehet tigriskölykök társaságában reggelizni. Az első évben nem voltak ketrecek. A tigrisek egész nap felsle rohangáltak. Nem is tudom, hogy bírtuk ki. Akkoriban az állatok ugyanazt tették, mint mi. Megosztottuk velük a rizst és a citromos csirkelevest. Kezdettől fogva sokan mondogatták, hogy a szerzeteseknek nem kéne tigrisekkel foglalkozniuk. Gondjaik vannak a helyi hatóságokkal, a rendőrséggel. A helyzet valamit javult azóta, hogy jelentős hírnévre tettek szert. Szongtájnak délután is szabad ennie, nem kell a többiekkel meditálnia, és a többiektől eltérően neki nem kell buddhista kéziratokat olvasnia. Reggeli után, mint minden ekkora gyerek, ő is iskolába megy. A tigrisek segítenek eltüntetni a reggeli maradványait. A szerzeteseknek ezután nincs más feladata, mint hogy elmélyedjenek Buddha tanításaiban, és az önismeretet gyakorolják. Pénzért dolgozniuk tilos. A kolostor vezetője egész seregnyi gondozót toborzott a nehéz munkákra. Naponta körülbelül 80 kilónyi fagyasztott csirkét főznek meg a tigrisek számára. Ez roppant bölcs döntés, mivel a tájföldi állatkertekben több tucat tigris pusztult már el a nyers baromfihússal érkező madárinfluenzától. Néhány gondozó igazi tigris szakértővé fejlődött. Különösebben nem félnek az állatoktól, pontosan tudják, mit kell tenniük, és értik az állatok minden mozdulatát és jelzését. A kolostorfőnök mellett ők értik és ismerik a legjobban ezeket az állatokat. Ezek a megmosdatott kölykök nem az őserdőből származó elárvult tigrisek, ez már a második generáció, azok, akik már itt a kolostorban születtek. Ebből is látszik, hogy a kolostor vezetője nem állatkert igazgató, hanem buddhista szerzetes.
Egy tigrisnek ugyanolyan szükségletei vannak, mint egy embernek. Ha meghallom egy nőstény hívóhangját, akkor kinyitom a ketrec ajtaját, hogy a hím bejusson hozzá. Az első tigrisek megjelenése után született meg az első alom. Nem tudom pontosan, hogy hány kölyök volt összesen. Némelyik a születése után azonnal elpusztult. Ezek túl gyengék lehettek, vagy a nőstény ölte meg őket. Ez a szabadon élő állatoknál is időről időre előfordul. A kolostorban élő tigrisek égi nevet kapnak. A két kicsi neve Nagy Ég és Fénylő Csillag, de van itt felhő, napsugár, villám és szivárvány is. A kék trikós csapat tagjai nem csak a tigriseket mosdatják, hanem ők pucolják a ketreceket, készítik az állatok ennivalóját. Nagyjából mindent ők csinálnak a két kezükkel. Számunkra a tigris különleges állat. A buddhisták szerint az elefánt, a ló, a marha, a bölény és a tigris az 5 legfontosabb állat, amely az összes többi felett áll. Ezek például elérhetnek a megvilágosodás fokára. Bár itt minden a tigrisekről szól, de ez nem jelenti azt, hogy más állatok ne lennének a kolostorban. Aki késő délután érkezik ide, annak bőven van mind csodálkoznia. Pontosan 5 órakor a semmiből hirtelen több száz különféle állat bukkan elő. A hatalmas birtok minden sarkából és rejtekéből érkeznek, hogy elfogyasszák vacsorájukat. Több ezer állat lakik a kolostor területén, de senki sem szokta számba venni őket. Marhák, bölények, vaddisznók, lovak, szarvasok és egy tucatnyi páva él itt. Zavartalanul párosodnak és szaporodnak, ahogy kedvük tartja, és etetik őket, ahogy a lehetőségek engedik. Az összes állat a kolostorfőnök védelmét élvezi. Ez a különös állatkert emberi beavatkozás nélkül folyamatosan alakul. Először valaki idehozott egy kivénhet katonai gebét, egy kancát. Aztán egy szép napon bejött egy csődör és párosodtak. A csődört az ösztöne hajtotta. Megérezte a kanca szagát. Számtalan csikójuk született már, most körülbelül 20 lovunk van. Dr. Somchai a tigris kolostor állatorvosa, tanácsadója és valamiféle világi igazgatója. Itt volt, amikor az első tigriskölyök érkezett, és azóta is ő nyújt orvosi segítséget, adja be a szükséges oltásokat és segít a kolostor vezetőjének a helyi bürokráciával vívott harcban. Somchai doktor ambivalens érzésekkel tekint erre a kaotikus állatkertre, hisz szakszerű állatorvosi ellátásra itt nincs lehetőség. Ez a fiatal vaddisznó nemrégiben összeverekedett és megölte az öreg vezírt. Azóta ő irányítja a falkát. A vaddisznók uralkodnak az összes itteni állat felett, még a tigrisek is tartanak tőlük. Ők is a kolostor első állatai közé tartoznak. Az első vaddisznónkat megverték, és törött bordákkal, magát vonszolva érkezett hozzánk. Gondozni kezdtem, megosztottam vele a reggelimet. 3 vagy 4 hétig maradt nálunk, amíg meg nem gyógyult. Valamivel később tűz ütött ki a környező erdőkben. A vaddisznó fogta az egész családját, és az egész falkával beköltözött ide hozzánk. Boldog voltam, hogy újra láthatom, hogy még mindig él, és nem lőtték ki. A vaddisznó teljesen felépült, és idehozta az egész falkát.
El sem tudtam képzelni, mit kezdjünk velük. De végül is rendesen viselkednek, és nem csinálnak semmi bajt. Ide költöztek, és nem akarnak többé elmenni innen. Ahol egy falkányi vaddisznó és 16 tigris él, ott még a legbékésebb szerzetesnek sem könnyű a meditáció. Mindig akad valami megoldandó probléma. A fénylő csillag nevű tigriskölyök túl közel merészkedett az egyik ingerült öreg hímhez, aki odacsapott. A kis tigris odébb repült, és azóta sírva sántikál. Megsérült a jobb hátsó lába. คราวที่แล้วไปเอ็กซเรย์คราวที่แล้วพวกกระดูกพวกอะไรยังไม่เป็นไรปกติอยู่แต่จะมีที่กล้ามเนื้อแต่แถวเนี้ยอักเสบเจ็บนะ Ebben a korban a fertőzések nagyon komoly veszélyt jelentenek. Krubaszám szerzetes és a gondozók úgy döntenek, hogy elviszik a közeli állatkórházba. A kisgyerekekhez hasonlóan a tigriskölykök is utálják a kórházakat. ยาหมดก็เจ็บมากอาการเจ็บ แล้วตอนนี้กินยากันนิดนึง ยับไม่สบาย A recepciós hölgy meglehetősen ideges. Még Tájföldön sem mindennapos, hogy egy kis tigrist hoznak az állatorvoshoz. Nem kis cicát, hanem kis tigrist kell megvizsgálni. A különbség egyből nyilvánvaló. Az óvatosság elengedhetetlen. Ha ez a beteg odakap, akkor jókora seb keletkezhet. ไม่เคยใส่ตะก้อลุงดาว ลุงดาวค่อยๆนะค่อยๆดูความประคองคนนิดเดียวนะนิดเดียวมาลุงดาว มองว่าจะพัด นิ่งเขาอยู่ แร นิ่ ง ง เยอะมาก เราอยู่นิ่งขนาดลูกมันถ้าหลอกล่อหน่อยแล้วหลอกล่อหน่อยลุงดาวเข้ามา ไม่เป็นไรนะไม่เป็นไรน้องนะ เดี๋ยวสาว โอ้ Az egészségügyiek védelmére többé-kevésbé elegendő a készenlétbe helyezett nyugtató, a szájkosár, a 3 gondozó és a buddhista szerzetes. รับจับมือไว้ได้จับมือเล็บมันยาวนะ Miután sikerült leküzdeni a tigriskölyök ellenállását, megállapították, hogy az izület sérült. Fénylőcsillagot azonnal el kell különíteni, és gyógyszeres kezelésre van szüksége. A kolostor szomszédságában különös közösség látható. Ezeket az állatokat a szabad természetben szinte soha nem láthatnánk egymás mellett. Ez legalább olyan szokatlan, mint a szerzetesek és a tigrisek közössége. Egy pávakakas udvarol és kergeti nőstényét, mellettük pedig 2 szarvas vív heves harcot egymással. A 2 szarvas a hatalmi rangsorért küzd alig 2 méterre a templomhoz vezető úttól.
A szambárszarvas a tájföldi őserdők egyik legfontosabb prédaállata. Ha a tigrisek szabadon járnának, kelnének, akkor a szarvasoknak egyéb gondjuk is lenne. Úgy tűnik, az állatok a rendfőnök karmája. Nem csak tigrisek, szarvasok és vaddisznók jönnek hozzá. Körülbelül tucatnyi vízibiva is él itt. A buddhista kolostorokban ez sem bevett gyakorlat. Egyáltalán nem volt szándékunk állatmenthelyet létrehozni. Emlékszem például, hogy kerültek ide a bivajok. Az uralkodó megkoronázásának 56. évfordulóját ünnepelte. Ebből az alkalomból a parasztok 56 olyan bivajt vásároltak, melyeket le akartak vágni. Megmentették ezeket az állatokat, és a templomnak adományozták őket. Elmondtam nekik, hogy nem tudom etetni őket. Kértem, ne hagyják itt az állatokat, de ők kikötötték őket és távoztak. Szerencsére a szerzetes a többi állat mellett is kordában tudja tartani a tigriseket. Viszont az is tény, hogy Praacharn pontosan nem tudja, hogy mit hoz a holnap. Mielőtt a szerzetes észbe kaphatott volna, Pályú kiszabadult és beugrott a tavacskába, amely kizárólag a bivajoké. Lehet, hogy a tigrisek megszokták az embereket, de ezek nem fellépésre idomított vadállatok. Praacharn aggódik. Kezd sötétedni, és Pályút nem lehet egyedül hagyni. Jobb bele sem gondolni abba, hogy mi történne, ha Pályú megérezné a szarvasok vagy a lovak szagát. Be kell vetni a nejlonzacskós csirketrükkjét. Pályú ismeri ezt az illatot, nap mint nap közel 5 kilónyi főtt csirkét szokott megenni. Már úgy tűnt, hogy Praacharn kénytelen lesz a lubickoló tigrist őrizni egész éjjel, ám az éhség végül is legyőzte az állatot. Ez egy varázslatos pillanat. A naplemente után a szerzetesek meditációra gyülekeznek a templomban.
A kolostort az egyik leghatalmasabb tájföldi buddhista tudós, Luangta Mahe Bua alapította, és utóbb róla nevezték el. Szándékosan itt az erdő közepén alapította a kolostort, mert a vadon rendkívül alkalmas hely a meditációra. Buddha és számos tanítványa is a vadonban világosodott meg. A tigrisek naponta egyszer láthatók. A jó hangulatú, kiegyensúlyozott állatokat a szerzetesek és a gondozók kiviszik a ketrecekből. A tigrisek szívesen vesznek részt ezen a mulatságon. Tudják, hogy itt lesznek a turisták, akiket néhány éve már beengednek ide a kolostorba. Napközben már gyülekeznek a látogatók, miközben a sztárok még csak készülődnek. Sajnos muszáj belépőjegyet szedni, mivel a menazséria és elsősorban a tigrisek ellátása egy kisebb vagyonba kerül. A kolostor vezetőjének nincsenek bevételei, az adományokból pedig nem lehet jól lakatni ennyi éhes szájat. Csupán a tigriseknek szánt hús évente $12,000 kerül. Elejétől fogva arra törekedtem, hogy minél ismertebb legyen a kolostor. Támogatásra van szükségünk, és én mindent megteszek annak érdekében, hogy ide jöjjön a sajtó. A fényképészek kedvéért egyszer még lovagoltam is az egyik tigrisen. Praacharn jókedvűen vonul a csoporttal a Tigrisvölgybe. Különleges könnyedséggel vezeti a tigrisekből és turistákból álló csoportot. Természetesen mindig óvatosan fényképeznek, minden alkalommal a legnyugodtabb tigrist választják ki, míg a többi állatot a völgy egy távolabbi felébe vezetik a gondozók. Két éve a turisták kísérők nélkül a tigrisek közt járkálhattak, de ma már a Tigrisvölgyben nagyobb biztonságra törekszenek. A nyugati állatkertek igazgatói pánikba esnének már az ötlettől is, hogy a látogatók a tigrisek közvetlen közelébe mennek fegyveres őrizet nélkül. Tulajdonképpen mennyire veszélyesek a tigrisek? A szerzetesek varázslók vagy hazárdjátékosok? Néhány alapvető óvintézkedést megtesznek. A tigriseket láncon vezetik, a gondozók és önkéntesek irányítják a látogatókat, vigyáznak a fényképezőkre, és minden látogatót kézen fogva vezetnek az állatokhoz, hogy senki se próbálkozhasson valami ostobasággal. Több ezernyi turista vett már részt ezen a veszélyes kalandon. Szerencsére eddig még kisebb balesetek sem történtek. Egy balesetnek végzetes következményei lennének. A kolostornak engedélyt kellett szereznie a tigristartáshoz. A minisztérium évek óta a tigrisek elkobzásával fenyegetőzik. Ez az oka annak, hogy további elárvult tigriskölyköt már nem fogadhatnak be. Az első tigriseknek már nem lesz több utódjuk. A második generáció már ivarérett, de a beltenyészet elkerülése érdekében más tigriseket kéne hozni hozzájuk, ami viszont engedély nélkül lehetetlen. Lehet, hogy ennek a paradicsomnak a napjai meg vannak számlálva. Praacharn nincs elkeseredve. Hatalmas tervei vannak. Legfőbb vágya, hogy az adományokból egy új projektet, egy tigris szigetet hozzon létre. A turisták biztonságosan nézhetnék a vizesárokkal védett szigeten a szabadon élő állatokat.
A tigrisek vadászhatnának és szaporodhatnának a szigeten, mintha csak szabadon élnének. Sőt, ezeket az állatokat talán egyszer majd vissza lehet vinni az őserdőbe. Mindez ma még álomnak tűnik, de Praacharn nem könnyen adja fel. Elmondtam nekik, hogy kénytelenek vagyunk ismertté tenni a kolostort, és azt is, hogy egy napon a gyermekeiket és az unokáikat is vissza fogjuk vinni az őserdőbe. És ehhez rengeteg pénzre és rengeteg támogatásra van szükségünk. Ehhez azonban nekik és utódaiknak is keményen meg kell dolgozniuk. Fülükbe súgtam ezt az üzenetet. Abban a pillanatban a tájnyelv helyett inkább az angolra hallgattak. Ha megtanulod, hogy a szíveddel szólj hozzájuk, akkor ettől szeliddé válnak, és teljesítik a kéréseidet. Így mondtam nekik, dolgozni kell, dolgozni, vagy nincs pénz, és akkor nem lesz csirke. A nyugodt, szinte idilli környezet szemben a világi ellenségeskedéssel a buddhista gondolkodásmódnak és talán különleges erő kisugárzásának köszönhető. Csak ez lehet a magyarázata a tigrisek és az emberek közti szinte földön túli békességnek. A tigrisek hazatértéről szőtt álmok talán naívak. Lehet, hogy sem a szerzetesek, sem mások nem tudják majd megmenteni az utolsó tájföldi tigriseket. 16 tigris azonban otthonra talált a kolostorban. Fennmaradásukat csak a szerzetesek biztosíthatják. A filmet írta és rendezte Harald Pokizer. Fényképezte Harald Mittermüller. Zene Andy Baum és Stefan Maass. Narrátor Csernák János. Magyar szöveg Margitta Nóra. Szerkesztő Németh Beatrix. Hangmérnök Miklós, gyártásvezető Pálinkó Mária, szinkronrendező Aprics László. A magyar változat a Duna Televízióban készült.